Köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Nádudvar TV online adását látják. Nádudvaron hagyományteremtő szándékkal több helyen is rendeztek Márton napi műsort. Ezek közül az általános iskolában és a Fehérgólya vendégházban járt forgatócsoportunk. Műsorunkhoz jó szórakozást kívánunk! Először van Nádudvaron Márton napi lámpás felvonulás. Honnan jött az ötlet? Tavaly az interneten találtam lámpás felvonulásról, vagy találkoztam vele, és akkor elhatároztam, hogy az idén megvalósítjuk. És követőkre találtam, először a vezetőséggel beszéltem, meg aztán a kollégákkal, és úgy tűnik, hogy nagy tetszést arat. Hányan és kik vesznek részt a felvonuláson? Körülbelül 300-an, főleg alsósok, felsősök, akinek kedve volt. A gyerekek önállóan készítették a lámpásukat, és hát bízunk benne, hogy sikeres lesz, és jövőre megismételhetjük. Mi lesz az útvonal? A gépállomásig megyünk most jelenleg, a kerékpárúton, vissza pedig a másik oldalon, és amikor megérkeztünk, akkor libazsíros kenyérrel és lilahagymával várjuk a gyerekeket. Remélem, hogy mindenki jól fogja érezni magát. Az ötletet az interneten találtam. Magyarországon is több településen van ilyen lámpás felvonulás, német területről származik, és a Márton napjához kapcsolódik. Egyetlen egy mondatot szeretnék: fényesedjék Márton nap, gágogjanak aludak. Halljam a gágogást. Mindenkinek jó szórakozást kívánok! Te is lehet, gyertek! Gyertek, gyerekek! Gyerekek, kicsinek ide! Gyertek! Gyertek, adjuk a színet kapta! Gyertek! Gyere, ide csukodjak! Gyertek! Gyertek, gyerekek! Gyertek közelebb! Gyertek, és akkor le lehet ülni bárhova, ahova kedvetek van. Gyertek, drágám, gyertek meg. Gyere, Márkó, gyere, te is. Oda. Miért üzenek, hogy Hát a mai napon, ugye, az volt a kérés, hogy novemberi nevezetesség köré csoportosuljon a programunk. Mi az, amit legtöbbet hallottatok mostanában itt novemberben? Miről nevezetes november 11-e, ugye? Van egy névnap. Márton napja, így van, és akkor van egy mondás, hogy aki Márton napján libát nem eszik, az egész évben éhezik, ugye ezt mondanak egy ilyet. Le is töltötték az idejüket az emberek régen a falvakba. Ilyenkor már beszorultak a felnőttek is, nem csak a gyerekek a házakba, lakásokba, mert hideg volt odakint. És mivel foglalatoskodtak, hát bizony dolgoztak is ők, elég sokat, még a gyerekek is. Hoztam egy kis kukoricát, amit lehet morzsolni kézzel, de azt csinálnál bent. Dzsugét is hoztok a gyerekek, meg a morzsolt csukkából építettek várat, vagy készítettek csukkababát. Tettél már csukkabát? Csináltam
Azért, mert vannak a karácsonyi dekorációs könyvek, és ahol kiadja a mi filmeket, és nem tudom, mi kalappal van. Szívecske. Milyen jó illata van. Tojás, minden ehető. Hagyni, hogy utána megéhezzel sósra. Na gyere, gyere. Köpcsinek meg a csörét. Na gyertek, drágám. Hagyd abba, édesem, gyere, te is ide. Úgy nézem, csak ebből. Milyen tevékenységet végez a Fehér Gólya vendégház? Hát elsősorban azért vagyunk, hogy a Nádudvaron még élő népi kézműves mesterségeket bemutassuk, illetve legyen a vendégeknek lehetősége ebbe kicsit belekóstolni, megpróbálni, kipróbálni. Többfajta mesterséget is végzünk, attól függ, hogy mi a vendégnek az igénye. Én foglalkozom nemeszkészítéssel, mézes kalácsozással, ezt elsősorban egyedül szoktam csinálni, de hogyha bőrözésre, csuhézásra, más egyéb mesterségre, amihez még itt mester található Nádudvaron, akkor arra szoktam hívni mestert, és akkor ő is foglalkozik a vendéggel. Ezen kívül felelevenítjük a népszokásokat, mint ahogy itt a mai napon, illetve sütünk, főzünk. A népi gasztronómia az egy komoly eleme a falusi vendégfogadásnak. Kenyeret, kalácsot szoktunk sütni, most a hétvégén libát sütünk, tehát kukoricás ételeket, puliszkát, olyan népi ételeket, amiket azért nap mint nap nem annyira esznek a vendégek, sőt, el is készítjük velük együtt. Tehát itt mindig arról szól a dolog, a program, hogy együtt csinálunk mindent, hogy hadd gyakorolják. Ezen kívül 8 főre van szálláshelyünk, úgyhogy el lehet ide jönni hosszabb időre is. Mindig hangsúlyt fektetek arra, hogy megismerkedjenek Nádudvarral, Nádudvar hagyományaival. El szoktam vinni őket fazekas műhely látogatásra, lovastanya látogatásra, szekerezésre. Vannak egésznapos programajánlataim, ami kifejezetten csoportoknak vagy gyerekcsoportoknak van, ahol reggeltől délután 5 óra feléig itt vannak, és akkor az egész napjukat kitöltjük, amiben van szekerezés, lovastanya látogatás, fazekas műhely látogatás, kézműves foglalkozás, és még ebédelni is lehet nekik, ha igénylik. Most éppen milyen program van itt? Hát a november az ugye a Márton napja jegyében zajlik. Most a libához, a libasütéshez és egyébhez kapcsolódó szokásokat elevenítjük fel, illetve hát azokat a dolgokat, amiket a parasztemberek ilyenkor, amikor már beszorulnak kintről, akkor csinálnak, tehát ezért van a kukoricamorzsolás, kukoricafosztás, és az, amit a gyerekek csináltak annak idején, a kukorica, vagy a csutkából, csuhéból, egyébből készítettek játékokat maguknak, és tollfosztás, ami szintén a liba népszokáshoz kapcsolódó. Mennyien szoktak általában itt lenni? Hát ennek a háznak a befogadó képessége ilyen esetben olyan 25-30 fő, hogyha gyerekekről van szó, felnőtteknél 20-25 fő. Tehát a nagyobb létszámot is elláttunk már, csak az egy kicsit munkásabb, mert akkor forogni kell, és több menetben megcsinálni kétszer tulajdonképpen ugyanazt a programot. Tehát az az ideális, ha egy olyan 25-30 fő van. És a gyerekek mennyire élvezik ezeket a programokat? Hát én szerintem, ahogy lehet látni, élvezni szokták, nem csak a gyerekek, a felnőttek is, mert sok minden új. Tehát ide elsősorban nagyvárosból szoktak jönni gyerekes családok, akiknek a szülei, nagyszülei éltek ilyen módon, amit most itt látnak, és nekik is élmény az, hogy ebbe kicsit visszakerülhet, egy kicsit megnyugszik, egy kicsit lelassul, mert ez a rohanós, pörgős életből ez egy kicsit kilépés. Milyen programok lesznek még ez idén? Hát most, ami következik, az az advent egyértelműen, tehát ilyenkor mézeskalács házikókat, templomokat szoktunk sütni, mézeskalács díszeket készítünk, angyalkákat szoktunk csinálni nemezből, rongyból, csuhéból, tehát mindenféle természetes anyagból, úgyhogy ami hátra van még az évből, az ennek a jegyében zajlik. Szoktunk beiglit sütni, kalácsot sütni, ez már kifejezetten a karácsony előtti hete. Most megbeszéltük, mivel itt volt rá igény, hogy a szakiskolának a csoportja, akik szokták csinálni adventkor a betlehemezést, ők is el fognak jönni, tehát itt is lesz egy ilyen betlehemes program is. Rendben, köszönöm szépen!